Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Augusztus első Miket ettem részébe, úgyhogy csapjunk is bele, mit ígér nekünk ez a 2 hét, ugye 15-ig forognak mindig a felvételek. Nos, augusztus 1-e van, a reggeli kimaradt, nem vagyunk éhesek, 9:30 van, illetve én nem voltam éhes, de a gyerekek se nagyon. Én már megjártam a boltot, és ma túros tusza fog készülni. Vettem jó kis kolozsvári szalonnát, vettem túrót is, meg ami kell hozzá, illetve vettem csirkemellett és töltött káposztát, ezt már a jövő hétre mencsvárnak, ugyanis ez a rész egy vegyes bazár rész lesz, ami azt jelenti, hogy 1-e, 2-a, 3-a itthon vagyunk, de már nem visszük túlzásba a főzést. Ami van a fagyasztóban, tarja, azt fogom megcsinálni, meg lesz egy kis leves, és akkor vasárnap meglátjuk, hogy elég-e. Hétfőtől péntekig pedig nyaralunk, Siófokon, ami azt jelenti, hogy a reggelit és a vacsorát is kapjuk a szállodában, ebédkor pedig veszünk majd valamit. Ezeket úgy is láthatjátok majd ebben a részben. Aztán hazatérünk, lesz egy nagy főzés, töltött káposzta, az 2 napig elég lesz nekünk, mert ebben legalább 20 nem tudom hány darabban, és hétfőtől pedig ismét visszatér a suli menza, úgyhogy ezek lesznek ebben a részben. Az előző részben láthattátok, hogy volt még paradicsomos tészta, egy jó nagy doboz, én azt teszem ebédre, a gyerekeknek pedig készítem a túros csúszát, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velünk ebben a részben is. Gyerekek ettek túrós csúszát, de hát a felét nem ették meg annak, amit van. És van még paradicsomos tészta, viszont képzeljétek el, még mindig nem vagyok éhes, szóval nem örülök ennek, mert azért reggel általában mindig éhesen kelek. Ugye tegnap ettem fél 9-kor utoljára egy nagyobb girosztálat, amit az előző részben láthattatok, tehát ez azt jelenti, hogy 15 órája nem ettem, úgyhogy muszáj leülnöm enni, tehát úgy vagyok vele, hogy lehet, hogy nem korog a hasam, de valamit ennem kell. Remélem ez nem egy kezdődő betegség, bujkálás, mert akkor szokott ilyen étvágytalanság lenni. Okés, úgyhogy nekem marad a paradicsomos tészta, de a csúsza is jól néz ki, de maradok a tegnapinál. Na jól van, szóval az van, hogy itt van a rengeteg tészta, és valamiért nem kívánom, de valamit muszáj ennem, úgyhogy ebből szedek ki, és inkább valami zöldséget kívánok, még kis salátával felturbózom. Ez meg megy a fagyasztóba, ez meg szerintem estére majd jó lesz. A tálalás nem a legszebb, de akkor szerintem nem rakom át oda. Szóval egy kis tészta, de nem tudom, nem vagyok éhes, inkább ezt kívánnám. Úgyhogy na mindegy, majd meglátom, hogy jól lakok-e vele, mert ez 15 deka tészta, ez pedig nem tudom mennyi, de ez csak zöldség. Beérett a munkám, és beértek a paradicsomok, ebben a részben több leszedett dobozt is láthattok, vacsora, maradék kolozsvári szalonnát, ami maradt az ebédről lesütöttem, és azt tettük házi paradicsommal, zöldségekkel, kenyérrel és ketchuppal, a gyerekeknek pedig maradt még túrós csúsza estére, és eközben Magyarósi Csabáék videóját néztük. Reggelin fokhagymás vaj a spirítós kenyér szalámival és uborkával, ebédre pedig a fagyasztóból jön elő egy sulimenzás, mencsvár, zöldségleves. És itt vannak a bepácolt tarják, amit most kivételesen serpenyőben sütök, és nem a sütőben. Fagyasztóból sulimenzás, mencsvár, ez a kertészleves volt, ugye nem ettük meg a múltkor, le lett fagyasztva, úgyhogy ez az ebédünk egyik része. Köretnek volt rizs, sült krumpli és házi kovászos uborka. Vacsira a pékségből hoztunk pékárukat, én egy ilyen tarjás pizzát ettem, reggelre pedig szintén a pékségből vásárolt ilyen stanglit naturjoghurttal. És egy újabb adag nagy paradicsom, amit szedtem a kertből. Ebédre pörköltöt készítek, ez csak csirkemellből van, tehát nem sertéshúsból. Ehhez lesz sült krumpli, illetve tarhonya, ezelőtt pedig köménymagleves. Délután ettem egy kis tortilla chipset, egy ilyen kis mártogatóssal. Vacsorára pedig semmi extra,
2 szalámis kenyér, ilyen csedáros lapkasajttal és paradicsommal. Akkor most 5 nap főzésmentesség következik, ugyanis megyünk nyaralni. Reggel 6-kor keltem, úgyhogy fél 9 körül már nagyon éhes voltam. A vonaton ettem egy ilyen fitness zsemlét, amit ott vettem a büfében, a gyerekek pedig fornetit ettek, párom pedig itthon reggelizett. Az első ebédünket a Mustafában fogjuk elfogyasztani, ez Siófokon található, hogy megyünk le a partra. Szerintem nagyon korrekt árak vannak, meg is lepődtünk, mert Debrecenbe ettől sokkal többbe kerül egy girosztál, és ráadásul adagra is. Szerintem ez hozta a debrecenit, sőt, nekem ízre sokkal jobban íz lett, mint eddig, amit bármit ettem itt a környéken. Mivel láttuk, hogy elég nagy adagokról van szó, és fejenként egyet biztos nem eszünk meg, semmiképp nem szerettük volna pazarlásba átvinni ezt az evést, ezért úgy döntöttünk, hogy 2 girosztálat kérünk 4-ünkre, és ha még éhesek vagyunk, akkor még eszünk valami desszertet, de hál' Istennek ezzel bőven-bőven jól laktunk, a fiúk üdítőt kértek hozzá, ez esetben kólát, mi pedig Vivikével limonádét ittunk. Ez pedig az első vacsora a szálláson, na most megpróbáltam lelassítani a felvételt, mindig volt saláta részleg és ilyen hidegtál részleg is, és minden este volt 3-4 féle főtt étel, volt, amiben nem volt hús is, a vegetáriánusokra gondolva, többféle sütemény volt, ezeket egyébként folyamatosan pótolták, többféle köret is volt, többféle kenyérféle, és tényleg nagyon gazdag kínálat volt. Külön volt egy ilyen rész, ahol a gyerekmenü volt, ott például minden nap változó volt, hogy mi volt. Én az első este marhapörköltöt ettem ilyen steak krumplival, és egy ilyen padlizsános köretet választottam még, ami tejszínes volt, és mindenki egyébként pörköltöt evett, a gyerekek tésztával, párom pedig krumplival. Én még úgy látom, hogy kóstoltam egy ilyen mini fasírtot is, aztán én egy ilyen mákos süteményt ettem még. Természetesen a gyerekek is ettek süteményt, de arra időm nem volt és energiám, hogy az övékét is külön ne videózzam mindig. Ez pedig már a másnapi reggele, hogy láthatjátok, a gyerekek Vivike bogyókát evett, Marci virslit és párom is, én pedig mindenből egy kicsit bundáskenyér, croissant, virsli, sajt felvágottak, de ezen kívül rengetegféle reggelizős lehetőség van itt, krémek, kencék, úgyhogy én úgy döntöttem, hogy ezen a héten, amíg itt vagyok, én minden nap más fogok enni, mindenből kóstolok egy kicsit. Láthatjátok, rengetegféle melegétel is volt, tejbegríztől elkezdve tényleg minden, úgyhogy nagyon-nagyon szuper volt a kínálat. Szóval ez a 2 felvétel lesz a reggel és vacsora kínálatról, mert egyébként nagyon sokan voltak, és nem tudtam videózni, de hogy minden nap más volt, de voltak fix dolgok, amik minden nap voltak, például a gyümölcs és a salátapult. Tihanyban ebédeltünk, a gyerekek egy bolonyait kértek, ketten ettek egy bolonyait, ez egy felnőtt adag bolonyai volt, ami nagyon-nagyon ízlett nekik, és meg is ették, hál' Istennek nem pocsékoltak, nekünk pedig egy-egy ilyen kis fazékban kihozott leves volt, páromnak halászlé, halcsából, isteni finom volt, azt mondja, ő meg is ette az egészet, én meg gulyásleves, mert én még életemben nem ettem ilyen éttermi gulyáslevest, én nem bírtam megenni, bár hozzáteszem, hogy 3 fél szelet kenyeret ettem hozzá, de bőven elég volt. Itt pedig már Balatonfüreden vagyunk, az egyik ilyen kis büfében megálltunk, a gyerekek ették egy-egy palacsintát, mi pedig ittunk párom, nem tudom mit, kólát, én pedig egy ilyen limonádét, ami epres volt. Ezen a vacsorán Vivike nem talált fogára valót, a svéd asztalon úgyhogy sült krumplit evett ketchuppal, Marci valami húsit, én pedig ilyen cordon blőt, ami töltve volt lilahagymával, egy kis salátát szedtem hozzá joghurttal és krumplit, aztán vettünk egy kis gyümölcsöt, Vivike ette a görögdínyét, én pedig a sárgát, volt még mellette egy kis sütemény, ez pedig a reggeli, én egy ilyen magvas zsömlét ettem, párom sült kolbászt, Marci tojást és Vivike is, de nem bírták megenni, én pedig raktam még az enyém mellé egy kis sült kolbászt, tojást, felvágottat és sajtot, a vacsora nekem egy ilyen gyerekmenüből kiszedett bolonya is benne, egy krokett, aszalt paradicsom és egy ilyen másik fajta tészta, a gyerekek ettek krémlevest, gombalevest, ők is ettek a gyerekmenü bolonyaiból, párom krokettet, valamilyen húst, salátát és öntetet, én pedig még repetáztam egy kis sajtot és meleg szendvicset. Reggel fehér kenyér, ájvár, sajt, azt mondja lecsó, krokett, egy kis szalámi, úgyhogy én mindenből kóstoltam, isteni volt ez a lecsó, egy kis tepertő is van ott mellette, uborka, egy kis dzsúz,
úgyhogy elég tartalmas volt a mai reggeli, a gyerekekét pedig szerintem nem dokumentáltam, és már itt is vagyunk Siófokon a parton, mielőtt bementünk a strandra, párom evett egy hawaii pizza szeletet, mi pedig 2 lángost kértünk, Vivikével mi megettünk 1-2, és Marcinak is volt még egy lángos, amit a végén már nem bírt megenni, úgyhogy azt még 4-en elfogyasztottuk az utolsó 1/3, ez pedig a vacsora, a páromé rántott hús, petrezselymes krumpli savanyúságok, a gyerekek itt is, ja igen, itt volt a krémleves, karalábi krémleves, én pedig ilyen steak krumplit tettem, meg ilyen göngyölt karajt salátával, és másnap reggel van, én egy kis kolbász, sajt, felvágott és körözöttet tettem, itt pedig már a hazautazásunk napja, a Ramirezben fogunk enni, és hát ez egy kicsit drágább hely, hogy azt mondjam, de brutális adagok vannak. Itt a gyerekek szintén azt hiszem, hogy bolonyait kértek, és mondták, hogy eddig ez volt a legfinomabb azok közül, amiket ettek. Na hát most nem tudom, hogy mennyire fog átjönni ez a tányér, amit hoznak majd a bolonyaiból, de hogy a 2 gyerek nem tudta megenni együtt, és még utána még próbáltunk nekik besegíteni, mert nem akartuk, hogy kidobásra kerüljön, de hát nyilván az lett a vége, mert nem fogjuk hazavinni az útra. Hát ez a hamburger, ez akkora volt, hogy ezt nem lehetett szépen enni, főleg ettől a sajtszósztól, úgyhogy mindjárt mutatom is nektek, hogy miből mennyi maradt. Én is hamburger menüt ettem, párom is, a gyerekek bolonyait, és hát láthatjátok, hogy nem bírtuk megenni, pedig nagyon küzdöttünk vele, de hatalmas adag volt. A vonaton ettünk fornettit hazaúton, úgyhogy igazából annyira nem voltam éhes, egy ilyen csokis croissant ettem, ez pedig a másnapi reggelim itthon. Sziasztok mindenkinek, újra itt a Miket ettem be, itthon vagyunk, tegnap este érkeztünk haza a nyaralásból, úgyhogy Szilu konyhája beindult, hú, ne tudjátok meg amúgy milyen rossz érzés, vagy hát biztos tudjátok, hogy reggel felkelsz a szálláson, és svéd asztal, terű asztalkám, és konkrétan itthon ma semmi nincs már, ugyanis nem mentünk bevásárolni nyaralás előtt, úgyhogy ma lesz a bevásárlás, úgyhogy csóró kis szalám és kenyér így azok után, a fullos reggelik után, hát elég rosszul tudott esni, főleg úgy, hogy tudod, így kimész, terű, itt meg konkrétan semmi nincs a hűtőbe, de ebédre töltött káposzta fog főni. Volt annyi eszem, hogy még nyaralás előtt elmentem a henteshez, vettem egy kész doboz töltött káposztát, amit csak fel kell rakni főzni, meg tejfölt is, úgyhogy ma nem kell bajlódni azzal, hogy üres a fagyasztó, stb. Káposzta lesz, délután bevásárolunk. Úgyhogy ez lesz, úgyhogy jövök majd vissza ezzel a nagy ebéddel. Most pedig mosunk, pakolászunk és stb. Na sziasztok, hazajöttünk a balatoni nyaralásomon, leszedem a paradicsomot. Hát gyerekek, ez nem az egész, tehát még 2 ilyen dobozzal le tudnék szedni, de már most nem fogom, majd holnap. Úgyhogy fú, nagyon jó az idei termés. Hát ez gyönyörű. Estére hoztunk a helyi bistróból a gyerekeknek egy girosztálat, én pizzát kértem, párom hamburgert. Hát én gyerekek olyan jól laktam a pizza felével, hogy másnap, ahogy láthatjátok, még maradt 2 nagy szelet, úgyhogy reggel egy ilyen szeletet ettem, és a másikat pedig Marci ette meg. Ebédre meg még van töltött káposzta, egy kis tortilla chips délután, egy kis mártogatósra. Tegnap is leszettem 1,3 kg paradicsomot, ma pedig 1,1 kg-t, és még megyek egy körre, ugyanis ez még mindig csak a fele, amit le tudok szedni, és holnap elosztjuk a családban. Viszünk anyósomnak, viszünk anyuéknak, és hagyunk magunknak is. Estére mi ketten meleg szendvicset ettünk paradicsommal, másnap reggel én nem voltam éhes, úgyhogy csak dinnyét reggeliztem, és leszettem egy újabb adag paradicsomot is. Sziasztok, itt a Miket ettemben. Na most hétfő van, a hét úgy alakul, hogy sulimenza van, úgyhogy ebben a részben a sulimenzás ételeket fogjátok látni lefotózva, levideózva a tartalmát, de a kóstolásokat a sulimenzás részben láthatjátok, remélem nem kevertem össze a kettőt, úgyhogy a héten úgymond nem nagyon fogok főzni ebédre, jó kaják lesznek, remélem jól is lakunk vele és finom lesz. Vivike ma megy mamához, 2 napig ott taszik, úgyhogy ő most 2 napig nem lesz itthon, és majd láthatjátok, hogy akkor mik a kaják, ilyen klasszikus magyar kaják lesznek, de ha a menzás előbb ment ki, akkor már tudjátok, és nem lesz meglepi, gondoltam elmondom ebben a videóban, úgyhogy jövök majd vissza a mai ebéddel.
Szóval akkor jöjjenek az ételek, amik már nem lesznek meglepetések, mert azóta már a suli menza rész kiment. Reszelt tésztaleves, és nekik rakott karfió volt, nekem már nem jutott, úgyhogy nekem pirítós volt paradicsommal és szalámival. A második estére csirke mellett fogok kisütni, és még a múltkor vettem 100 forintért ilyen lepényeket a Lidlbe, ezek a fagyasztóba voltak, kivettem őket, a megsült csirke mellett felvagdostam, majd beletöltöttük ebbe a lepénybe, amiben raktunk még zöldségeket, és készítettem hozzá 1000 sziget öntetet, ugye 3-an voltunk itthon este, úgyhogy ez volt a vacsoránk. Korán reggeliztem meleg szendvicset paradicsommal, egy kis kólával, és aztán leültem videót vágni. Sziasztok! Itt a miket ettem be. Mai ebéd, amit párommal eszünk, zöldséges griszgaluskaleves, rántott sajt, sült krumpli, tartármáltás, Marcinak pedig csinálok giroszt, frissen sütöttem krumplit, szóval tegnapról még maradt husi, az megy hozzá, öntet, uborka, és akkor neki ez lesz a mai ebéd. El is készült, és még van is, ha kér, akkor csinálok még. Nekünk pedig griszgaluskaleves, ezt ketten ettük, mert Marci nem kért, és rántott sajt tartármáltással. A tartármáltás később is meg lesz, majd fel lesz használva, és akkor nagyon későn vacsoráztunk, mert Vivike nem volt itthon, és elcsúsztak a napjaink, bolti hamburger. Reggelim egy kis vajasszalámis paradicsomos kenyér, ebédre 3-an vagyunk itthon, újhagymás burgonyakrémleves, amiből csak ketten ettünk párommal, bolonyai ebből 3-an ettünk, de még maradt estére is Marcinak, úgyhogy neki az lesz a vacsorája. Délután elindultunk Vivikéért, de meggondolta magát, nem jött haza, úgyhogy elmentünk a Lidlbe bevásárolni, vettünk ilyen kolbászt, ezt sütöttem meg az airfryerbe, krumplival, a maradék sulimenzás tartármáltással fogyasztottam, és készítettem hozzá egy paradicsomsalátát, a házi koktél paradicsomból, Marcinak pedig ugye még a girosztál volt a vacsia. Reggelire egy ilyen kis tóztkenyeret ettem, mustárral, csirkemesonkával, uborkával, paprikával, sajttal és egy kis kólával. Aztán mentem a sulimenzás ebédért, ami megyleves volt, illetve a második pedig ilyen grillezett csirkemelcsíkok párolt rizssel. A gyerekek is ezt tették, és mi is, mindenkinek elég volt az adag, és volt még hozzá paradicsomsaláta. Estére készítettem egy kis pörköltöt, ez ismét csirkemelből volt. Biztos kérdezitek miért, mert nem volt itthon másfajta hús, a gyerekek spagettivel fogyasztották, mi pedig tortillába töltöttük bele, és abba raktunk még bele zöldségeket, ahogy láthatjátok, saláta, uborka, lila hagyma, paradicsom. Én feltekertem, és így fogyasztottam, párom ő még csinált hozzá magának egy ilyen joghurtos öntetet, én most úgy annyira nem igényeltem. A mai nap gyors bekapós reggeli, aztán a sulimenza helyett pedig elmegyünk a szoboszlói strandra, ahol 5-en fogunk lenni, mi 4-en is elhívtuk Marcinak a kis osztálytársnőjét. Ezek a felvételek már kifele készültek este 6:30-kor, ugyanis ott voltunk addig, és hát annyira nem éreztük jól magunkat, nekünk nagyon keveset adott ez a strand, tehát strandi szempontból ez nagyon gyenge a debrecenihez képest. Na de térjünk át a kajákra, ebédnél mindenki választott magának valamit, én, Vivike és Marci egy-egy giroszpitát ettünk, párom egy tálat, illetve a Marcinak az osztálytársa rántott sajtot sült krumplival, majonézzel és kólával, az adagok nagyon kicsik voltak. Ezután délután fagylaltoztunk és nasifánkot ettünk, nem volt nálam telefon, nem tudtam dokumentálni, a fürdőről pedig annyit, hogy szerintem a debreceni 1000-szer jobban megéri, sokkal színvonalasabb, nyilván újabb rendszerű és rengeteg lehetőség van, Szoboszló nagyon zsúfolt volt, tömeg volt és zaj volt, úgyhogy nekünk sajnos nem jött be, és többet nem is fogunk erre a kinti strandrészre menni, maradunk a Debreceninél, hazafele pedig itthon vagyunk már, egy salátát csináltam, meleg szendvicset, a gyerekeknek pedig sült krumpli volt és virsli, úgyhogy ezzel zárult ez a rész. Remélem tetszett nektek, ha igen, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra, találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!